Kedves nézők, önök a pályos előtti elsőrendesednek. Polgártanám alapegyetlen. 21 éves elvált. László, 22 éves, még sosem volt ember. Elhatározták, hogy mindketten szajúzunk. Arra gondoltam, hogy ma este, hogyha rájön, hogy a teljesítmény és egyik már kedveznek. Moziban kezdők. Hello, szia, mondjad! Szia, Megi! Arra gondoltam, Lacival, hogy elmenni moziba, és eljöhetnél velünk esetleg. Most ismétlény meg. Hát majd tudom, találni fogom. Hát, igen, hogy én kezdett fogja meg, kifut a kávé. Jó, igen, várjál, mikor is hányakor? 8-kor. 8-kor, hú, várjál. Nem tudod érni, hogy milyen filmek nekem volt, hogy már láttam, meg minden zenzára olyan jó még egy filmet így megnézni. Na mindegy, jó, mégis elmegyek feljön, majd jól szórakozunk. Na jó, köszönjük, szia! Szia, Rémina! Arra gondoltam, hogy máma... Mondjad! Ma este rájön, és semmi más dolgol, akkor eljöhetnél velem meg a Féliksel műszíban. A figyelősre, az a eset, hogy nagyon valójában tervezve a hétőt, hogy mondjam, mikor kéne. Hát ma este 8-kor kell rájönni. Mindjárt megnézem. Az jó. És akkor hol? Akkor meggyógyítottam. Tehát. Szia! Jaj, tudjuk keresni neki valaki. Klasszis, arra gondoltam, hogy Lacival elmennénk moziba, de tudom, milyen Béna nem tud magyarnak csajt szeretni, gondoltam, hogy esetleg vele eljönnél. Hát az a helyzet, hogy kedvenc dekámon megy a tévére, hogy nem igazán éles. Jaj, jó, minden. Szia, Fili! Arra gondoltunk a Féliksel, hogy már este elmenni moziba, de úgyhogy senki nem tud magát megszerezni, úgyhogy gondoltam, hogy eljönnék vele és csak oda. Ja, és mikor mennék? Hát ma este 8-kor vagy. Nem, 8-kor, nekem sajnos fájni fog a fejem, hogy nem tudom. Hát jó, akkor mondjuk próbálkozom, hogy moziákkal menjünk. Szia! Figyelj, arra gondoltunk, elmenjünk este moziba, és ha tudod, Lacinak nem nagyon jönnek össze a dolgok, és hogy eljönnél vele esetleg. Hát, úgy van, hogy a bogomnak a gyerekérzel irányban. Szia, Euszlotina! Arra gondoltunk a Féliksel, hogy ma este elmenni közösen moziba. Lehet, hogy neki nem szokott ez ilyen sikerülni, csak gondolnám, hogy eljönni vele. De ma este 8-kor. Szia, bocsi, de várom a telefonszerelőt. Szia! Hát, csak lesz valaki. Hát, hiszem el. Jaj, Ki hangja? Figyelj, rájössz már, hogy elmenni moziba. Esetleg eljönnél vele. Igen, jó. Hát nem tudom, most egy érzési út közben. Jó, nagy lesz a telefonszámba, jó? Jó. Az még gyors, mert várjál, az van, hogy... Hát, moziba? Értek mozival, de Lacival, én meg mással. Hát a haverom, ott már találkoztatok. Kicsit balra.
Jó, nem is tudom. De neki volt kapcsolatom, nem akarok benne. Hát az már ez volt. Mikor segíted? Ja,